Nekünk nem csak a megemlékezés a feladatunk, hanem az is, hogy követeljük a külügyminisztériumtól és a magyar államtól, hogy vizsgálják ki az ügyet, keressék meg és büntessék meg a bűnösöket, tartozzanak bármely nációhoz. A mai napig ez a történelem legnagyobb, nyilvános vizsgálat nélküli polgári légikatasztrófája. A baleset okairól közvetlenül a baleset után semmit nem mondtak, de a partmenti szállodák vendégei elmondták, hogy 3 óra 45 perc körül nagy robbanást hallottak, és ezt követően azt látták, hogy egy tűzlabda a tengerbe vágódik. Egy korabeli frankfurti újság tudósítója szerint a bejruti légiforgalmi szakértők úgy sejtették, hogy rakétával lőtték le a manőrgépet. Ezt a gépet valószínűleg állami terroristák lőtték le a Közel-Keleten, de kiknek állt érdekében, hogy ez a gép ne érje az úti célját. A katasztrófa előtt a palesztinai felszabadulási szervezet vezetői, tisztségviselői Yasser Arafat kivételével mindannyian Budapesten tartózkodtak, és mindannyian ezzel a géppel utaztak volna haza. Úgy volt, hogy a gépen fog hazautazni Khaled al-Fahum, a PFS második embere, aki a budapesti iroda megnyitásának ünnepségéről készült hazafelé. Khaled becsekkolt ugyan a gépre, de végül autóval hagyta el hazánkat. Kinek kellett volna érdekében likvidálni a PFS szinte teljes vezetését? Kik szerették volna nemzetközi téren elszigetelni a palesztinokat? Kik szerették volna, hogy ne nyíljanak a palesztinoknak követsége Európában? Kik szerették volna megakadályozni, hogy a palesztinokhoz eljusson egy esetleges fegyvert szállítmány? Kik elég gátlástalanok ahhoz, hogy egy, illetve 2 polgári repülőgépjáratot lelőjenek? Én nem vagyok Közel-Kelet szakértő, de van egy teória. Van egy eszme, melynek követői a legnagyobb gaztettekre is képesek, hiszen nincsenek lelkiismereti problémáik, a golyókat kell ölni. Ártatlan civil lakosságot kell bombázniuk, nincsenek lelkiismereti problémáik akkor sem, gyerekeken kell átgázolni buldózerrel, vagy éles fegyverrel célba lőni rájuk. Akkor sem jönnek zavarba, a békésen alvó őslakosokra kell rádönteniük a házaikat, mert kell a hely a telepeiknek. Vagy éppen sűrű lakott területekre kell a rég betiltott foszforbombát dobniuk, gyerekeket és nőket pusztítva el rettenetes kínok között. Ez a gyilkos eszme ugyanis a cionizmus, melynek követői világhatalomra törnek. Nekik semmi nem elég, céljuk a teljes és totális uralom, a föld minden java és nemzete felett. Mit gondoltok, nekik meddig tart egy utasszállítógép lelövése? Meddig tart a vizsgálat megakadályozása vagy késleltetése a végtelenségig? Meddig tart az elmúlt évtizedekben sajnos megalkuvó és önfeladó mindenkori magyar kormány a vizsgálatról lebeszélni, vagy egyszerűen annak elhalasztására utasítani? Tét számunkra már rég az, hogy palesztinok leszünk-e mi saját hazánkban, vagy szembeszállunk ebből a gyilkos eszmével, és megpróbáljuk megtartani őseink földjét gyermekeinknek, unokáinknak. Felszólítom az összes parlamenti pártvezetőjét, valamint a közjogi méltóságokat, hogy mikor egymás lábát taposva rohannak bocsánatot kérni egy bizonyos nagykövetségre, hogy ott hasoncsúszva biztosítsák a nagykövetet mindenre kiterjedő hűségükről, a mi nevünkben ne kérjenek bocsánatot. És azt hiszem, kijelenthetem valamennyünk nevében, hogy nem leszünk rabszolgái semmi, sem gyermekeink a globalista, cionista világhatalomnak. Amíg vér folyik az erénkben, addig biztosan nem. A Nemzeti Forradalmi Párt elnökeként köszöntök mindenkit ezen a rendezvényen. Mi is úgy érezzük, hogy emlékezni kell erre a tragikus évfordulóra. Azt, hogy kik felelősek ezért, hogy kik tették meg ezt a szörnyű dolgot, olyan nagyon sokat nem kell találgatnunk. Különféle szankciókról, háborús fenyegetésekről beszélhetünk, mondva csinált indokokkal, miközben arról nem beszélünk, hogy van a Közel-Keleten egy állam, amelyik súlyos terror cselekményekért felelős, amelyiknek bizonyítottan atomfegyverei vannak, és vegyi fegyverei, a biológiai fegyverekről nem is beszélve, mindenféle ellenőrzés nélkül. Elvakult fanatikusok vezetik ezt az országot, akik a zsidó felsőbbrendűséget hirdetik. Nem hallunk szankciókról, nem ellenük akarnak háborúkat indítani, nem őket akarják megrendszabályozni. Nem, az ő tetteiket eltusolják. Valószínűsíthető, hogy a manőrgép lelövése is hozzájuk köthető. A felelősség, az, hogy minden magyar felelős minden magyarért, az ma már nem hangzik el sehol. Nemzeti vagy szociális, esetleg a kettő együtt, ez valami megvetendő és gyűlölendő dolog. Kimerem jelenteni, ha nem változtatunk meg egyetlen egy sor sem az alkotmányban, de a mi felelős embereink lesznek a vezető pozíciókban, akkor is meg tudjuk fordítani az ország sorsát, akkor is el tudunk számoltatni mindenkit,
és ki tudjuk deríteni az ilyen gazcselekedetek elkövetőit. A mai technológiával meg tudjuk találni az elkövetőket. Végtisztességet lehet adni az áldozatoknak, kártalanítani lehet a károsultakat, és helyre lehet állítani az ország erkölcsét. Azt, hogy felelősek vagyunk egymásért. Mert azokkal kell szembenállnunk, akihez ma senki nem mer nyúlni. Csak ez a pár ember, aki itt meg mert jelenni, ez a pár ember, aki a nevét meri adni ezért az ilyen demonstrációkhoz. Ami biztató, nagyon sokan vannak velünk még az országban. De eljutottunk odáig, hogy mindenkinek a megélhetésért kell küzdenie, azért, hogy ki tudja fizetni a számlákat, hogy el tudja tartani a családját, és nem elég hétköznap dolgozni, nem elég egy munkahely, több műszakot kell vállalni, éjjel-nappal kell dolgozni, hogy ne dögöljenek éjjel. Ezek az emberek velünk vannak, és minket fognak segíteni, még ha most nincsenek is itt. Bízunk bennük, ahogy bennünk is bíznak, és kérik, hogy tartsunk ki. Kitartás, győzni fogunk! Én nem ismerek még egy olyan országot, nincs még egy olyan ország, mint Magyarország. Nincs még egy olyan ország, amely 38 év elteltével sem kíváncsi arra, hogy mi történt a Nemzeti Légitársaságának az egyik repülőgépével. Nem kíváncsi arra, hogy 50 utas és 10 fő személyzet, 60 ember hogyan és milyen körülmények között vesztette az életét. Valószínűleg a szocializmusban azért nem voltak annyira azon az akkori országvezetők, vagy mondhatnám, hogy országrontók, mert hát valamilyen titkolni valójuk volt. Elhangzott már, hogy elképzelhető, hogy fegyverszállítmány volt azon a repülőgépen, amelyik ugye már akkor is egy polgári repülőgép esetén azért a nemzetközi jogba ütközik, vagy esetleg általunk nem ismert egyéb körülmények voltak. De azért az úgynevezett, és itt hangsúlyozom, hogy az úgynevezett rendszerváltás óta eltelt már 23 év, és az úgynevezett szabad Magyarországnak az úgynevezett szabadon választott kormányai, és kormányai, ezt hangsúlyozom, mert ugye mindenkori már azóta nagyon sok kormány volt, sem voltak hajlandók kivizsgálni, illetve követelni a kivizsgálását ezeknek az eseményeknek. Izrael érzékenységét egyetlen egy az úgynevezett rendszerváltás óta regnáló magyar kormány, vagy magyarországi kormánynak sem volt mersze, ugyebár megsérteni, még csak a kérdésfelvetéssel sem. Ezt a hozzáállást tapasztaljuk az élet minden területén, hogyha Izraelről van szó. Említhetném itt a oly sok derültséget keltő szappanbűnözést. Most már tanuljuk meg ugyebár ezt a szót is, mert ugye már volt egyenruhás bűnözés, meg sok minden, de most már van szappanbűnözés is. Ugye a szegedi zsinagógára vicceskedvű valakik elhelyeztek egy-néhány baba szappant, és ez már közösség elleni izgatás bűncselekményének alapos gyanúját veti föl a rendőrség szerint. Hát én úgy gondolom, hogy ezen már csak nevetni lehet, sajnos kínunkban. Izraelnek nem hivatalosan legalább 100, de lehet egyes szakértők szerint több mint 200 atomfegyvere van, úgy, hogy ezt senki nem próbálja vitatni, ennek a jogosságát. Izrael nem lépett be, nem írta alá az atomsorompó egyezményt. Természetesen a Nemzetközi Atomenergia Ügynökségnek a delegációját sem hívták még meg Izraelbe, hogy nyugodtan szétnézhetnek, például a Dimonai atomerőműben, és más helyeken, ahol ezeket a feltételezett atomtölteteket tárolják. Hát a be nem tartott, semmiből vett ENSZ határozatokról már nem is beszélek, mert hát azt tudjuk, hogy talán már 100-ával vannak olyan határozatok, amelyek Izraellel kapcsolatban kerültek meghozásra, és egyetlen egy darab ilyen határozatot nem tart be Izrael. Éppen Izrael az az ország, az egyetlen ország, aki azt támad meg, akit akar a világon, vagy ha ő éppen nem, akkor megkéri rá az Egyesült Államokat, ők majd megtámadják, és senki nem vonja felelősségre ezért ezt az országot. Most Szíria van soron.
Ugyebár arról is hallunk mostanában, hogy miféle beavatkozásokat terveznek, katonai beavatkozásokat Szíriában. Természetesen ugyebár ennek is a haszonélvezője Izrael lenne, tekintve, hogy ugye szomszédos országokról van szó, és hát Izrael úgymond biztonságát Szíria már évtizedek óta szerintük fenyegeti. Még az a szerencse, hogy van egy Vladimir Putyin a világban, és ő azért nem szabad lebecsülni a szovjet, vagy orosz, vagy mindenkori orosz politikát, azért látjuk, hogy ők nagyjátékosok ebben a világpolitikában, és még ezt a tervet is, ezt az amerikai-izraeli közös tervet is sikerült keresztbe verni egy nagyon ügyes és mesteri, mondhatjuk, hogy mesteri diplomáciai húzással, aminek következtében ugye ez a támadás, ez valószínűleg nem fog bekövetkezni. A magyar külügy Magyarország nevében elsőként biztosította támogatásáról az esetleges szíriai beavatkozást, hát ezen ugye nem is csodálkozunk, mert hát sajnos a mindenkori magyar kormányok, azok én úgy gondolom, hogy inkább magyarországi kormányok, mert amilyen külpolitikát folytatunk, az inkább egy félgyarmati, vagy inkább gyarmati sorra emlékeztetnek. A mindenkori gyarmattartó határozza meg, hogy nekünk milyen külpolitikánk lehet, és a mindenkori magyarországi kormányok pedig ezt maximálisan ugye kiszolgálják. Szíriában ugye az úgynevezett szabadságharcosok oldalán nagyon jól tudjuk mi is, és tudja mindenki, aki ezzel foglalkozik, hogy az Al-Qaida is, vagy a hozzá köthető szervezetek is harcolnak, és az Egyesült Államok például és szövetségeseinek is egy része nekik is szállít fegyvereket, hát majd kíváncsi leszek, hogy amikor ezeket a fegyvereket jó szokás szerint majd ellenük is fogják használni, akkor milyen képet fognak hozzá vágni. Végezetül én úgy gondolom, hogy az áldozatok, az a 60 ember, 50 utas és 10 fő személyzet, akik 1975. szeptember 30-án életüket vesztették ebben a mondjuk ki nyugodtan terrorcselekményben, terrortámadásban, amit még csak feltételezhetően természetesen, de nagy valószínűséggel Izrael állam követett el, megérdemlik a pártatlan és igaz megkésett, de vizsgálatot. Ennyivel tartozunk nekik. Ha nem most, akkor majd egy nem magyarországi, hanem magyar kormány fennállása esetén. Bajtársak, sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki úgy érezte, hogy kötelessége eljönni erre a napra, és megemlékezni azokra, akikre hivatalosan nem is lehet megemlékezni. Mert úgy radírozták ki őket a történelemből, mint azokat a milliókat, akik meghaltak, sokszor igaz ügyért, de mégis a jelen történelmi értelmezés szerint a rossz oldalon és a rosszért vagy a gonosz birodalmáért harcolva. Mert ugye ők határozzák meg, akik kezükben tartják az egész világon azt a médiát, ami a tömeg tudatformálásnak a leghatékonyabb eszköze. Hogy mi a jó és mi a rossz. Én azt mondom nektek, hogy szabadság és béke igazság nélkül nincsen. Úgyhogy minden embernek, aki azt szeretné, hogy mind ő, a családja, a nemzete és a világ békében és szabadságban tudjon élni és növekedni, arra kell először törekedjen, hogy szabad és igaz alapokat fektessen le. Azért vagyunk itt tehát, mert a történelem egy méltatlanul elhallgatott epizódjára hívjuk föl a figyelmet a közvéleménynek, amennyire erőnkből telik is lehet. Ez a 60 ember áldozat volt, de olyan elhallgatott áldozat, akiről a legminimálisabb esetben sem szól megemlékezés. Miközben 2 naponta tartunk itt Magyarországon holokauszt megemlékezéseket, és azt akarjuk beállítani, mint hogyha ez a fájdalom és ez a gyász, ez minden mást felülmúlna, addig vannak olyan halálok, amelyek ezek szerint értéktelenek, másoknak a szenvedéséhez vagy fájdalmához mérten.
Ez a felháborító kettős mérce, ez elfogadhatatlan. Azért, mert valaki zsidó, és az általuk választott fajnak tartott, számunkra nem lehet értékesebb, mint egy másik nációnak a polgára, és mivel mi magyarok vagyunk, ezért számunkra a magyar emberek lesznek mindig a legértékesebbek. Tudjátok jól, hogy gyakorlatilag a világban az az igazság, amit a több mint 50%-ban zsidó tulajdonban lévő média tálal. És a többi média, aki nincs is a kezükben, az is rettegi és féli őket nagyrészt. Ezért nem fogjátok tudni meghallani, hogy igazából egy-egy esemény mögött mik is a valós mozgatórugók, és kik húzzák meg azokat a ravaszokat, vagy kik adnak parancsot egy-egy cselekmény elkövetésére. És Szíriáról is beszéltünk pár szót Kis Gergely András barátom révén, és miközben Magyarország ugye 2014-ben a holokauszt emlékévként teszi, és ekként fogja apostrofálni az egész évet, és több 10 milliárd forintot fog költeni ugye a még állítólagos holokauszt túlélőkre, és még arra, hogy újabb zsinagógákat szenteljenek föl és újítsanak föl, ha vannak benne hívők, ha nem, addig tevékeny vagy hozzájárulásos módon asszisztál a napjainkban is zajló tömeggyilkossághoz, ami Szíriában zajlik. Amerikai és különböző velük szövetséges országok pénzéből terrorista sejteket, az Al-Qaidát és különböző vahabita egységeket, haduraknak a különböző csapatait azért finanszírozzák és látnak el fegyverrel, hogy minél nagyobb káoszt és bizonytalanságot teremtsenek Szíriában, és nem számít nekik, hogy hány 10-100 000 gyermek, nő, idős vagy fiatal életébe kerül ez az akció. A céljaikat mindenáron el akarják érni. Ha valakik az útjukba állnak, akkor nincs olyan eszköz, amit ne vetnének be ellenük. A Magyar Külügyminisztérium és a magyar kormány felelőssége is az a vétkes és cinkos hallgatás, amit a Malév katasztrófa ügyében, vagy Szíria ügyében, vagy rengeteg egyéb kérdésben tanúsít. A gyávaság, a megalkuvás, a korrumpálhatóság és a kollaborációnak a jele, amit sajnos elkövetünk. Mert nincs meg az az akarat, hogy igazságot teremtsünk a szíveinkben és a tetteinkben. Én nagyon remélem, hogy el fog jönni az a szebb kor, mely mikor milliók ajkán hangozhat föl a hálaadás és az emlékezés az elhunyt hősöknek, akik az igazi gonoszság erőivel álltak bármikor is szembe. Köszönöm, hogy eljöttetek, és kérem, hogy legközelebb is legyetek itt, és legyetek mindig ott, amikor olyan tettekről emlékezünk meg, és olyan emberekről, akik megérdemlik a főhajtást.